Sziasztok! Ebben a videóban üveggolyóból fogunk fülbevalót készíteni. Tartsatok velem! A fülbevaló elkészítéséhez szükségünk van először is egy üveggolyóra, egy fülbevaló alapra. Én most egy ilyen kis köves, csinosabbat választottam, de nyugodtan csinálhatjátok hagyományos kis fülbevaló alapból is. Természetesen én hasít a fonalat használok, és ebből is egy neonszínűt választottam. A fülbevalóhoz mindösszesen 3 fonal szükséges, 2 30 cm-es, és egy hosszabb, ami 70 cm. Ha foglaltatok be már ásványt vagy bármilyen követ, akkor ismerős lesz a technika. A két 30 centis fonalamat megfelezem és megnézem, hol a közepe. Egy kicsit följebb megfogom, és itt ezen a ponton rögzítem. A két fonalat olyan távolságra fogom elhelyezni, hogy majd az üveggolyóm ide pont középre beleférjen. A számotokra fontos, már rögzítsétek is az elején a két oldalsó tartószálat, és akkor biztos, hogy ugyanilyen szélességben fogjátok folytatni a munkátokat a végéig. A hosszabbik fonalat félbehajtom úgy, hogy körülbelül felül egy 5-6 cm maradjon, hurkot készítek, alulról behelyezem, és mind a két szálat áthúzom. Teljesen felhúzom a kezdetig, majd ezt a rövidebbet is eltűröm, hogy ne zavarjon. Kicsit közelebb megyek, hogy jobban lássátok. Ezt a hosszú szálat először felül vezetem. Tehát felül, majd alul, és itt ezen a lukon áthúzom. És ezt a csomót felhúzom teljesen a tetejéig. A következő csomót a szál alatt húzom, alulról felfelé, majd az itt keletkező kis lukon áthúzom. Tehát még egyszer a másik felén is. Az első csomón mindig a szál felül indul. Felül, alul, és át a hurkon. Következő, alulról, felfelé, és át a hurkon. Aztán jön a másik oldal, ugye, hol kezdjük? Felül. Először felül vezetem, és alul húzom át a hurkon. Következő lépés, alulról felfelé történik. Na, lássuk még közelebbről. Az első tehát felül, lefele és át a hurkon. A második csomó mindig alulról indul felfele és át a csomó, vagy hurkon.
Ismét tehát felül, kicsit felül, lent, át a húkon. Alul, fent, és át a húkon. Közben ellenőrizhetjük is a méretet. Láthatjátok, hogy pont ott van, ahova én szeretném, de megnézhetjük, hogy ez körülbelül hány centiméter. Hát ez 1 centinél egy nagyon picikét szélesebb. Folytassuk tehát, amíg el nem fogy a cérnánk. Felülről, aztán alulról. Lassan elérkezünk az utolsó csomóhoz. De nézzük meg, hogy tényleg elég lesz-e. Itt láthatjuk, hogy körbeér, tehát elértük a kívánt méretet. Kiszabadítjuk a fonalunkat. És rátesszük az üveggolyóra a kis kabátkáját. Összefogjuk a 4 véget. Ez tulajdonképpen a 2 szélső szálnak a vége. Majd rögzítjük a kabátkájánál fogva, nehogy elguruljon valamerre. És rögzítjük. Keresztbe tesszük a fonalat, és amelyik alul van, azzal indítjuk szokásos módon, tehát fölül alul, először, majd másodszor is ugyanezt, tehát most nem alul, hanem fölülről ugyanúgy, mint az előzőt. Látjátok? Így kell kinéznie. Megfordítom, hogy a másik oldalán is rögzíthessem. Keresztbe az alsó szálon indítok, felfele csomózom egyszer, majd még egyszer. Ezután rögzítem, jó szorosan meghúzom mind a 2 fejét. A középső szálunk most feleslegessé vált, ezért levágom és elégetem a végét. Tehát figyeljetek, nem amit most megcsomóztam, hanem amivel dolgoztam végig, amivel ezeket a cikcakokat készítettem. Ez a felesleg, ezt levágom, majd elégetem. Még véletlenül se bomoljon fel a használat során.
A másik oldalon szintén feleslegessé vált ez a szál. Levágom és elégetem. A következő lépés, hogy ezeket a hátsó szálakat átfűzöm ide előre. Ehhez kis horkolótűt fogok használni, átszúrom itt alul, és ezeket a hátsó szálakat áthúzom. Egyiket is, a másikat is ugyanúgy. Rögzítem a kis üveggolyómat, majd elkészítem azt a kis hurkot, amiben majd a fülbevaló alap kerül. Ezek tehát az áthúzott szálak. Csinálok egy csomót keresztbe, és az alul lévő szállal kezdem a munkát, a másikat szorosan fogom, felülről csomózok egyet, még egyet, majd ezt a szálat nem engedem el, megfogom ezt a bal oldalit, és most ezzel csinálok ugyanúgy két csomót. Egy, kettő, majd ezután megfordítom az irányt, és most ez lesz a vezetőszál, mondjuk ez is volt, látjátok? Csak áttettem a másik oldalra. És most ezzel a szállal dolgozok ebbe az irányba felülről, egy csomó, majd még egy csomó. Lássuk a másik felét. Alulról felvesszük ezt a szálat, készítünk ide is két csomót, egy, kettő, megfordítjuk, és így készítünk két csomót, majd a végén összezárjuk ezzel a két középsővel, keresztbe rakjuk, és az alul lévő szállal dolgozva két kis csomót készítünk. Egy, kettő. Gyönyörű szép kis karika lett. Most ezek a szálak is feleslegessé váltak most már. Elvágom őket. Majd égetéssel eldolgozom. Nagyon szépen lehet ezzel a fonallal dolgozni, gyönyörűen viaszolt. Nagyon szépen el lehet dolgozni a végeket. Nincs más hátra, mint ezt a kis fülbevaló alapot rátenni. Egy kis fogó segítségével. És kész is a fülbevalónk. Jó munkát!
hozzá.